is turbós Sierra kocsit. Jó, de szépen ég alatt a kerék, gyönyörűen fordítja át, tartja az ívet, tanári módon, gyerekek, tanári. Ez annyira durva látvány, hogy ez a YouTube-on szoktál látni körülbelül. Ott lesz. Nagyon durva! Szombati Zsolti sem hűl háttal a kormánynak. Azért ilyenkor kiderül, hogy egy turbósban azért nagyon klassz vannak. Közben a fotósok is egy kicsit elváradtak, átmentek egy művészi stílusban. Alá kell festenie a sorhatat, de így is jó! Zelta Jati, megint nagyon jó az érintési pont, a szög is nagyon jó. Szépen Belevált egyet. gyönyörű az ív, egyszerűen szenzációs. Nehezen gyorsul fel a kocsi, de most már majd elkezdi szedni a lábát. Nagyon jó nagy szögben teszi el rögtön a kanyar elején. Hallod, úgy szól, mint egy DLC, de nagyon durva. Nagyon kevés. Ez bocsok brutál, gyerekek. Nem tudom, Jogos a hogy van taps. valakinek arról információ, hogy ez hány lóerős, de kíváncsi lennék. 300 pluszos. Jön akkor Szombati Zsolti, sor 6-os, óriás töltsérekkel felvértezett. Brutális. Nagyon szépen meghúzta megint kinn a poron. Szépen tartja, kevés még a kerék, azonban a tempó semmivel sem gyengéd. Horváth gyorsabban megy, jobb íven megy! Keményen fűzi Szombati Zsolti, gyerekek! És a falnál is be tudja húzni! Ez brutál. Na, hát ez egy kemény meccs. Mondtam én, hogy két pariban lévő pilóta, két hasonló képességű motor, két hasonló képességű autó. Ha ez fújzóba menne, nehéz lenne dönteni. Nézzük meg a... Nagyon szoros a Videó, másik, videó. megnézzük a monitoron. Én saját szememmel azt láttam, hogy Zenta Jati nagyon durván teljesített, viszont fizikai képtelenség, de gyorsabb volt Szombati Zsolti kocsi, és jobb ívet választott már a második visszafordítóban. Mindenféleképpen egy gumi ellenőrzést kérünk majd a kocsikon, tehát egy gumi ellenőrzést kérünk a pályabíróktól, mert Zentai Attila kocsijának hátsó kerekéről már leszakadt egy darab. Egy gumi ellenőrzés, és utána egy újrahívás lesz.